Sziasztok! Ez itt a Hobbizone. Ismét feljöttem a hegyekbe, hogy leteszteljem végül is, hogy milyen lett az RC ezekkel a módosításokkal, amiket eszközöltem rajta. Ez a videó ez nem lesz olyan száraz, mint az előzőek voltak. Tényleg mindent ki akarok rajta próbálni. Amilyen terepakadályokat találok, azokat megpróbáljuk áthágni. Nézzük is meg! Na szóval, meg is érkeztünk, szépen süt a nap. Dugjuk is össze. Aztán, úgy, ez megvan. Adjunk neki egy kis kakaót. Komoly! Jöttek vissza. Ez még nem a csőgáz. Új, hogy fölkapja azt a mindenit. Hoppá, hoppá, hoppá. Ez elég volt. Hát ez nagyon komoly. És még nem kapcsoltam fel csőgázra. Na nézzük. Itt van múltkor voltak problémáim. Hát az easy. Easy gyerekek. Na nézzük a füvön, hogy viselkedik. Megpróbáljuk ezt lentről megmászni. Valószínű, hogy nem lesz ezzel probléma. Kicsit lejjebb veszünk a gázból. De szép. Nagyon szépen artikulál. Jaj, de szépen átkúszik. Jaj, de szépen átkúszik. Jaj, nagyon szép. Ez nagyon kis ügyes. Az igen. A száraz sziklán könnyebb lenne fölmászni. Jó, felmegy az mindenhol. Kis ügyes. Nagyon ügyes. Úgy veszem észre, hogy komolyabb akadályokat kellene keresni neki. Mert ez túlságosan könnyű. Hát, őszinte legyek, engem meglepett, nagyon jó, nagyon jó. Puhábbak lehetnének a gumik. Azt majd megoldom, arra van egy trükk. Azt kell vele csinálni, hogy
Be kell fújkálni, meg elecsetelgetni VD40-nel, utána pedig egy vákuumtasakba berakni, mondjuk egy teljes napig, kint az ablakba érje egy kis nap is, akkor puhább lesz a gumi, illetve azt hiszem az első videómban már említettem, vagy a másodikban, hogy kicsit be kell írdalni a szivacsot, ami a gumin belül van, és több mozgást enged a guminak. Úgyhogy azt is meg fogom csinálni. De el vagyok kápráztatva, nagyon tetszik. Nagyon tetszik. Nézzük, mit csinál, hogyha nagyobb gázzal megyek neki ennek a dombnak. Ott van egy kis fűcsomó. Leszedjük róla, hogy szép legyen, amikor fölborul. Az igen. Anyat vágja magát. Ez a baj, hogy vízes a fű, szerintem szárazon simán fölmenne. Ez fasza. Ez nagyon fasza. Nagyon komoly. Nagyon komoly. Imádom. Gyerek, na innen ki tudunk jönni? És ki? Ügyes.
az ideje összefoglalni, hogy mit is tapasztaltam. Vannak negatív és pozitív dolgok, kezdem a negatívval, mert abból sokkal kevesebb van. Az első dolog, amin változtatnom kell, az a gumiknak a puhasága, illetve a keménységnek a hiánya. Jó volna, hogyha puhábbak lennének, jobban össze lehetne őket nyomni, akkor nagyobb felületen tudna betapadni a sziklákon, és még akár a vizes és meredek sziklákon is könnyebben föl tudnak úszni. Ezt az említett módon ezt eszközölni fogom. Akkor volt egy problémám az első tengellyel, mégpedig a bal első kerék, vagy hát jobb első kerék, az nem akart forogni, ezt a sárban vettem észre. A probléma az volt, hogy a portáltengelynek a felső fogaskereke, az lecsúszott a pinről, ami a féltengelyen tartja rajta pozíción. És valószínű, hogy egy alátét vagy valami ilyesmi hiányozhatott a fogaskerékháznak a belsejéből. Szóltam az injorának, hogy attól tartok, hogy lehet, hogy a tengely is sérült, meg ilyenek. Tök jó fejek voltak, és el is postáztak nekem egy vadonatúj komplett házat, féltengelyestől, csapágyastól, mindenestől, úgyhogy le a kalappal a customer service előtt. Másik negatívum az pedig az, hogy mégiscsak rövidnek érzem ezt a tengelytávot, úgyhogy úgy döntöttem, hogy kipróbálom majd hosszúval is, hogy akkor hogyan veszi az akadályokat. Lehet, hogy nem a tengelytávval volt a problémám, néha, hogyha túl meredeken akartam felmenni, például azon a kis füves buckán, hanem szimplán csak az, hogy vizes a fű, és a hátsó kerék jobban betapadt, mint az első. Az első az semmilyen tapadást nem kapott, így nem tudott fölkúszni, a hátsó hajtotta, és akkor hátra bukott, ennyi. Viszont minden más nagyon szuper volt. A futómű gyönyörűen dolgozott, a karosszéria a kemény terepen egyáltalán nem billent meg, nem vesztette el az egyensúlyát, nagyobb tempónál se. Drifteléskor is, hogyha borult is, akkor az esetek nagy százalékában talpra esett. Nagyon tetszett. Ez az 1800 kV-os motor, ez pont annyira gyors és nyomatékos, amire egy ilyen crawlernak szüksége van. Ha gyorsabb lenne, akkor már nem tudnám szerintem használni sziklamászásra, vagy hát lehet, hogy finomabban kellene mozgatnom az ujjamat a ravaszon, de én úgy gondolom, hogy ez így pont az, amire vágytam. Lesznek még róla később videók, hogyha valamit alakítok rajta, azt úgyis tesztelgetni fogom, illetve bemutatni. Illetve, hogyha csak kimegyek játszani, azt is le fogom filmezni, mert miért ne. Most nagyon élem ezt a hobbit. A következő videóim között is lesz néhány RC-s, és nem vele, hanem egy másikkal. De ezt nem árulom el, egyelőre titok. Arról is lesz unboxing videó, meg teszt, meg minden. Tuning az nem lesz, mert az RC az úgy tökéletes, ahogy van. Legalábbis én szerintem. Illetve lesznek más egyéb hobbik bemutatva. Most pont be is készítettem a következőt, úgyhogy meglátjátok. Jó van, srácok. Ennyi lett volna már a Hobbizon. Aki teheti, hobbizzon. Boldog új évet nektek, és akkor találkozunk a következő videóban. Sziasztok!